Jó napot kívánok, délután 4 óra van, ez a híradó az M1-en, Józsanát vagyok. Kiharcoltuk a magyarok pénzét, nem adhatják az ukránoknak, a háborúban nem veszünk részt, fegyvert nem küldünk, továbbra is a béke pártján állunk, ezt írta Orbán Viktor a közösségi oldalán Brüsszelből. A miniszterelnök videójában kiemelte, az uniós csúcson garanciát kaptunk arra, hogy Magyarország pénze nem kerülhet Ukrajnába. Csütörtök dél, ez itt Brüsszel, de már tegnap szerda éjjel hosszú órákon keresztül tárgyaltunk, és ma kora reggel kezdtük a tárgyalásokat. A téma az Ukrajna volt, illetve az a kérdés, hogy támogassa az Európai Unió Ukrajnát, és ha igen, hogyan és mennyi pénzzel. A tárgyalások itt szakadtak meg tavaly decemberben, mert két magyar problémára nem kaptunk megoldást. Féltünk attól, hogy a magyaroknak járó uniós pénzek, amit a bizottság eddig nem adott ide nekünk, előbb-utóbb Ukrajnában kötnek majd ki. És attól is féltünk, hogy túl hosszú távra ellenőrizetlenül bocsátunk forrásokat Ukrajna rendelkezésére. Tegnap éjszaka, ma reggel kaptunk egy ajánlatot, és végül kitárgyaltunk egy ellenőrző mechanizmust, amely garantálja a pénzek észszerű felhasználását, és garanciát kaptunk arra, hogy Magyarország pénze nem kerülhet Ukrajnába. Hosszú tárgyalás után ezt az ajánlatot elfogadtuk. Örülök, hogy a piacok, a gazdaság élet reakciója már most pozitív erre a megállapodásra. Brüsszel továbbra is háborús lázban ég, a brüsszeli vezetők elvakultan menetelnek a fegyveres konfliktusba. Ezt írta a közösségi oldalán Orbán Balázs. A miniszterelnök politikai igazgatója úgy fogalmazott, mi magyarok nem adjuk fel az álláspontunkat, továbbra is a béke pártján állunk. Orbán Balázs hozzátette, abban hiszünk, hogy ahogyan a bevándorlás ügyében a háború kapcsán is igaza lesz a magyaroknak. A nemzeti konzultáció egyértelműen megmutatta, hogy a magyarok békepártiak és nem támogatják Brüsszel és a dollár baloldal háborúpárti álláspontját, jelentette ki a Fidesz európai parlamenti képviselője egy videóban. Deutsch Tamás azt mondta, Brüsszel és a dollár baloldal az első pillanattól kezdve háborúpárti álláspontot képviselnek. Hozzátette, a Fidesz-KDNP a szomszédban dúló háború ügyében is Magyarország érdekeit képviseli és a békepártján áll. A magyarok békét akarnak, nem háborút. Nem támogatják, hogy Ukrajna további 50 milliárd eurót kapjon úgy, hogy annak pénzügyi fedezete ráadásul nem is áll Brüsszel rendelkezésére. A nemzeti konzultáció egyértelműen megmutatta, hogy a magyarok békepártiak és elutasítják Brüsszel és a dollár baloldal háborúpárti álláspontját. A magyarok az ukrán Európai Uniós csatlakozás ügyében is határozottan állást foglaltak. Az a véleményük, hogy jelenleg nem adottak a feltételek Ukrajna EU tagságához. Libanont a nemzetközi közösségnek, az Európai Uniónak azért kell támogatnia, hogy meg lehessen előzni a közel-keleti fegyveres konfliktus kiszélesedését. Erről is beszélt Szijjártó Péter Beirutban. A miniszter kiemelte, Libanonnak hatalmas szerepe van a háborús eszkaláció megakadályozásában. Támogatásra és segítségre van szükség, nem szankciós fenyegetésekre, nem zsarolásra, nem lenézésre, hanem segítségre. És mi a magunk részéről készen is állunk arra, hogy segítsünk abban, hozzájáruljunk ahhoz, hogy itt ne alakuljon ki még egy fegyveres konfliktus. A magunk eszközeivel készen állunk arra, hogy segítsünk abban, hogy ez a fegyveres konfliktus itt a Közel-Keleten ne terjedjen tovább. Önmagát leplezte le Karácsony Gergely, erről ír az Origo. A főpolgármester egy kampányvideóban a budapesti tömegközlekedést érintő változásokról beszél, miközben egy sárga sisakból húz elő papírcetliket. A felvételen látható, hogy a Karácsony Gergely kezében lévő sisak elején az A-Híd Zrt. Felirat olvasható, vagyis annak a cégnek a neve, amelyik a Lánchíd botrányba fulladt felújítását végezte. Az Origo szerint a főpolgármester láthatóan igyekezett eltakarni a feliratot. Szerdán töltötte fel közösségi oldalára ezt a videót a budapesti főpolgármester. Karácsony Gergely egy sárga sisakból húz elő cetliket, amikre a követői által feltett kérdések kerültek, majd ezekre ad választ. A kérdések főként a tömegközlekedés átalakítására vonatkoztak, amiket igyekezett gondosan, alaposan megválaszolni. A videóban azonban vágásról vágásra az is látszik, nem csak a válaszadásra figyelt kényesen. Közlekedés minőségének a rovására fog menni? A felvételen néhány vágás között megjelenik
megjelenik a sárga sisakon az A-híd Zrt. Logója. Azonban a főpolgármester a valamivel több mint 1 perces videón igyekszik 2 kézzel takarni a logót, és a sisakot is folyamatosan forgatja, úgy, hogy az A-híd felirat lehetőleg háttal legyen a kamerának. Ha jól értem, akkor én az országbérletemmel mehetek bármelyik békekes járaton? Tökéletesen érted. Például így. Mutatjuk lassítva még egyszer. A kérdés felolvasása közben a sisak bal oldalán ott az A-híd logó, majd a válaszadásnál egy vágást követően már 2 kézzel takarja azt Karácsony Gergely. Mint ismert, a sisakon szereplő A-híd Zrt. Volt az a cég, amelyik a Lánchíd felújítását végezte. 2019-ben Tarlós István idején nyerték meg a kiírt közbeszerzést, amit akkor 21,8 milliárd forintért vállalt a cég. Karácsony Gergelyék azonban egy új közbeszerzést írtak ki, amelynél a cég már több mint 5 milliárd forinttal drágában és kisebb műszaki tartalommal vállalta a munkát. Sőt, a baloldali városvezetés a drágulás mellett a 60-szorosára 4,2 milliárd forintra emelte a cégnek járó előleget is, miközben a kötbért megfelezték. De nem ez volt az egyetlen gyanús ügy a cég hídfelújítása körül. Tavaly decemberben járták be a sajtót ezek a felvételek Vígmorról. A képeken a jelenleg letartóztatásban lévő ex-jogásznál a NAV nyomozói egy több 100 millió forintos számlagyár ügyében tartottak házkutatást. Azóta kiderült, hogy nem csak nála vizsgálódott a NAV, hanem a Lánchíd felújítását végző A-híd Zrt.-nél is. A vállalat ugyanis összesen 1,4 milliárd forintot utalhatott a Praxis által eltiltott ügyvéd egyik cégének. Rendőrség, nyomozóhatóság, adóhatóság. Nem volt. Hogy került képbe az A-híd Zrt. A Lánchíd felújítása kapcsán, arra emlékszik még? Ez egy közbeszerzés volt, gondolom. Semmit nem tudok az egészről, de ami sokkal fontosabb, nem is tartozik rá. A főváros baloldali vezetése a szerdai közgyűlésen. Azért nem támadjuk, hogy a vizsgálatot, mert nincs mit vizsgálni. Karácsony Gergely pedig még a múlt héten Brüsszelben tagadott, vagy éppen magyarázkodott, hogy miért nincs szükség vizsgálatot indítani az ügyben. A kormányzati ellenőrzési hivatal azonban eljárás keretében a közpénzek felhasználását, valamint a nemzeti vagyonnal való gazdálkodás szabályszerűségét, gazdaságosságát és hatékonyságát vizsgálja a Lánchíd felújításánál. Tökéletesen érted. Az Origo Karácsony Gergely bejegyzéséről azt írta, a videó egyértelműen utal arra, hogy mégis volna mit vizsgálni a hídpénzbotrány kapcsán a Városházán. Nyilvánosságra hozta a tavalyi antifasiszta támadás sorozat egyik áldozatáról készült fotókat Gulyás Gergely a Kormányinfón. A miniszter azzal indokolta ezt, hogy a nemzetközi sajtóban olyan hírek jelentek meg, miszerint az ügy egyik kulcs szereplőjét, a Magyarországon elfogott olasz nőt embertelen körülmények között tartják fogva. Gulyás Gergely cáfolta a vádakat. A most következő anyagunkban a nyugalom megzavarására alkalmas képsorok következnek. Tavaly februárban rögzítette ezeket a képsorokat egy térfigyelőkamera Budapesten, Gazdagréten. Egy 8 fős társaság viperával és kalapáccsal támadt hátulról egy munkába tartó dohánybolti eladóra. Védekezni esélye sem volt, a férfit még akkor is ütötték, rúgták, amikor a földre került. A brutális verés fél percig tartott, a támadók ez idő alatt nem szólaltak meg. 2 nap alatt akkor 5 hasonló támadás történt Budapesten, 9-en sérültek meg, többségük súlyosan, az áldozatok között pedig nők is voltak. 3-ukat egy Terészkörúti taxiban fogták el a rendőrök. Utólag derült ki, a német és olasz nemzetiségű támadók az Antifa nevű nemzetközi szélsőbaloldali szervezet szimpatizánsai, és éppen azért jöttek Budapestre, hogy általuk szélsőjobboldalinak gondolt emberekre vadásszanak. Álnéven foglaltak szállást, telefonjaikon pedig csak egymást hívták. Támadások közben pedig azért nem szólaltak meg, hogy hangjukat ne lehessen beazonosítani. A gazdagréti támadás áldozatáról Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter a Kormányinfón hozott nyilvánosságra olyan fotókat, amin a támadás nyomai látszanak. A most következő fotók a nyugalom megzavarására alkalmasak. A kórházban készült fotók alapján látszik, a férfi fejét több helyen több öltéssel kellett összevarni az azt ért ütések miatt. A kalapáccsal és viperával okozott ütések akár az élet kioltására is alkalmasak lehettek volna. Csak a szerencsém múlott, hogy az áldozat a támadásban nem halt bele. Az ügy egyik Magyarországon fogvatartott kulcs szereplője körül azonban a napokban mégis olyan hírek jelentek meg a nemzetközi sajtókban, beleértve a magyar baloldali portálokat is, mintha csak ő lenne az áldozat. Nem lehet semmi másnak tekinteni ezzel kapcsolatos híreket, mint egy minden alapot nélkülöző Magyarország elleni lejárató akciónak, amit a belügyi szervek és a magyar igazságügy is kifejezetten visszautasít. Így reagált ezekre a cikkekre a miniszterelnökséget vezető miniszter. A BBC a napokban ugyanis azt írta, Szalisza asszony, egy korábbi cellatársa arról számolt be, hogy szándékosan patkányokkal és rovarokkal teli cellában tartották fogva.
Ezek a képek szerdán készültek az említett zárkában. A BVOP határozottan visszautasított minden vádat, amik a fogvatartott körülményeire vonatkoznak, és sajtótájékoztató keretén belül azt mondták, a vádak kitaláltak, rosszhiszeműek. Szavahihetősége erősen megkérdőjelezhető. Gulyás Gergely a Kormányinfón leszögezte, az olasz nő fogvatartási idejét úgy tölti az adott magyar börtönben, hogy az minden magyar és uniós szabályzatnak is megfelel. Hozzátette, a szabályok betartása minden magyar börtönről elmondható. Az említett hölgy fogvatartásának körülményei megfeleltek az Európai Uniós és a magyar előírásoknak, mind az egészségügyi ellátást illetően, mind pedig a higiéniás körülményeket illetően. A magyar börtönökben a fogvatartottak napi 3-szori étkezést kapnak. Az természetesen hazugság, hogy a cellában patkányok lettek volna. A magyar börtönök állapotáról azt semmiképpen nem mondanám, hogy luxusban élnek azok, akiket szabadságvesztés büntetésre ítélnek. Talán ilyen célja nincs is a börtönbüntetésnek, de általánosságban tisztaság van. A fővárosi főügyészség az olasz nőt bűnszervezetben elkövetett életveszélyt okozó testi sértés büntettének kísérletével vádolja. A nő az előkészítő ülésen ártatlannak vallotta magát, és nem fogadta el az ügyészség által felajánlott 11 éves börtönbüntetést. Ám ha végül elítélik, ennél hosszabb szabadságvesztést is kiszabhatnak rá. Nemzeti Fotóművészeti Múzeum nyílik 2025-ben a Városliget mellett. Az egykori Klösszvilla épületében jelentette be a kulturális és innovációs miniszter. Csák János hangsúlyozta, a Liget Budapest projekt keretében olyan egyebek mellett logisztikai, múzeumtechnikai és restaurálási rendszer épül ki, amelyben az új intézmény méltó helyre kerülhet. Állandóan szakralitást érzek a fotókban. Megjelenít nagyon intim, belső dolgokat. Ugye azt a szót használtam, hogy dokumentálás, de nekem a fotográfiáról mindig az jut eszembe, hogy tanúságtétel. Amit a lelki gyakorlaton szoktunk csinálni, vagy a templomban. Tanúságtétel arról a korról, arról az időről, amiben éppen élünk. A piaccal közösség épült, mondta a közigazgatási és területfejlesztési miniszter az új Mátészalkai vásárcsarnok átadásán. Navracsics Tibor úgy fogalmazott, a helyi vállalkozók megértették, hogy ha nem csupán a saját magánérdeküket követik, hanem hajlandók azon túllépni, akkor megtalálnak egy nemesebb dolgot, a közérdeket. Ezzel mindenki sokkal jobban jár, mint külön-külön az egyének. Mindenki a magánérdekét követve, de a magánérdeken túl gondolkozva egy közös érdek jegyében cselekszik és azt építi fel. És ahogyan itt a mátészalkai kispiac is milyen szép lett, sokkal szebb lett, és reméljük, hogy amikor már tényleg belakják a mátészalkaiak, akkor a város és a régió egyik központjává, kereskedelmi központjává válik. Mától olcsóbban juthatnak hitelhez a magyarországi vállalkozások, jelentette be Nagy Márton nemzetgazdasági miniszter az Amerikai Kereskedelmi Kamara idei első üzleti fórumán Budapesten. A Nemzetgazdasági Minisztérium a hét elején állapodott meg a Magyar Bankszövetséggel arról, hogy a hitelintézetek február 1-től 0%-os kamatfelárral nyújtanak változó kamatozású hiteleket a cégeknek. A vállalkozások ezzel akár 4%-ot is spórolhatnak a törlesztő részleteken a futamidő első fél évében. Az akció egészen május 1-ig tart, és minden új vállalati hitelre érvényes. Most a gazdasági növekedés helyreállítása a legfontosabb dolog. Az inflációs nyomást már nem érezzük. Amilyen hirtelen jött, olyan gyorsan el is múlt, hiszen csak a kínálati oldalon jelentkezett, a kereseti oldalon nem. A Nyílt utcán öltek meg egy migráns tegnap éjjel Temesváron. Az eddigi hírek szerint a 28 éves afgán migránsnak több készszúrás okozta a halálát. A tettest még keresi a rendőrség. Az M1 stábja helyszínen van, kapcsolunk Tóth Diannához. Szervusz, mik a legfrissebb információid?
Jó napot kívánok, köszöntöm a tévénézőket. Igen, itt vagyunk Temesváron, egy viszonylag csendes utcában, pár méterre attól a helytől, ahol tegnap éjjel a gyilkosság történt. A vérnyomokat ugyan feltakarították, de még most is látszik a helye annak, hogy hol feküdt az élettelen test, amikor egy errejáró asszony felfigyelt rá. Ő riasztotta a rendőrséget egyébként, és a mentőszolgálatot is. Egyes hírek szerint dulakodás előzhette meg a rövid harcot, aminek végül egy 28 éves afgán migráns lett az áldozata. 3 késszúrást kapott a szívébe. Több környéken élő lakossal is beszélgettünk, és mindannyian helytelennek és borzasztónak tartották az esetet. Azt is mondták, hogy ebben az utcában, egészen pontosan a mögöttünk látható házban egy nagyobb migráns csoport tanyázott a múlt éjjelig. Ők mindannyian viszont még az éjszaka folyamán elszöktek innen. Egyébként azt is mondták a helyiek, hogy félnek attól, hogy újból visszatérnek ide a migránsok, és esetleg mindennapossá válnak az ilyen esetek. Azt is hozzátenném, hogy 2021-ben már volt egy hasonló gyilkosság itt Temesváron, akkor Athénban kapták el a gyilkost. Toddi Anna, köszönjük szépen! A híradót látták 16 órától, további híreinket, információinkat a híradó.hu oldalon találják.